Én hitet teszek. A Magyar Köztársaság alkotmánya 70 paragrafusa első bekezdése mellett, amely alaptörvényként rögzíti a következőket. A Magyar Köztársaság biztosítja A területén tartózkodó Minden személy számára az emberi, illetve az állampolgári jogokat, bármely megkülönböztetés, nevezetesen faj, szín, nem, nyelv, vallás, politikai vagy más vélemény, nemzeti vagy társadalmi származás, vagyoni, születési vagy egyéb helyzet szerinti különbségtétel nélkül. ezúton is kinyilvánítom, hogy elítélem az erőszak És a kirekesztés minden formáját. minden formáját. ígérem, hogy mások véleményének És Magyarország törvényének tiszteletben tartásával minden tőlem telhető eszközzel fellépek az erőszakos, megfélemlítő és kirekesztő cselekedetek további térhódítása ellen.